üdvözlök mindenkit. Lulu is üdvözöl mindenkit, beszélni tudok. Ugye Lulu, üdvözölsz mindenkit? Igen, itt van. Igen, üdvözlöm a népet. Igen. Az a lényeg, hogy vele vagyunk a lecsóba. Rohadt sok pályát kiválogattam egyedül. Nagyon profi vagyok, és az a lényeg, hogy... Szóval az a lényeg, hogy minden pályán együttegyezünk, amit kiválogattam. Ezt a pályát én gyűlölöm. Ó, nem. Amúgy én ezzel jó vagyok. Azért... Én is rólam azt kell tudni, ez a legtöbb dolog, tudni kell. Én elimination pályákon rohadt jó vagyok, de részpályákon már minimum egy éve nem játszottam. Hát amúgy én nyári szünet óta nem tudom mikor játszottam, max. 1-2 videóban. Ne, légy de ne. Jó, most igazából engem... Azért már megijedtem. Na, az a lényeg... Jó, hát én részpályák... Mondjad? Ja, mondjad. Szóval én részpályákon én nagyon fogyán vagyok, de amúgy elimination nem az, de azért mégiscsak azért... Hát igen. De komolyan amúgy vagy fél éve biztos, hogy nem játszottam a részpályákat. Komolyan. Hát de a múltkor, amikor videóztunk. Hát jó akkor, de akkor is... Lulu. Amúgy használjátok már az LXG-t, ott van LXG. Az a lényege, hogy Lulu, tehát Lulu, X, G-house-ú. Szóval LXG, és a világ legjobb klánja. Nagyon profik tudtok tőle lenni egyébként, ezt amúgy tudományosan bizonyított, mert aki belért a nevébe hirtelen megtátosodott. De viccen kívül. Igen, amúgy. De most nem mondanánk így konkrét neveket, de... Bálint. Ilyenek. Ja, de amúgy igen, Bálint is sokkal jobb lett. Már tudod testvézni. Hogy meg, na bocsánat. Amúgy nekem ez az egyik... Nem! Bocsánat. Nekem ez az egyik kedvenc részpályám. Gyűlölöm a részpályákat. Én nem észre. Amúgy... Elimination... Hát, nem tudom. Amúgy az Elimination pályákból is próbáltam azért a jókat beválogatni. Jó. De emberek mennyire sérül. Hát igen, sajnos. Jó van, nem érdekel, hogy hogyan mondom. Ezek részpályák, nem? Ja, igen. Jó, elgemben az életben. Amúgy nem úgy volt, hogy a többiek is jönnek? De mindegy, majd ez egy következő videó lesz. Engedjük el, ne spoilerezzél. Addig változik ki. Most a pénzsplash-sel játszottunk, ha jól tudom. Jó, kövibe amúgy én is váltok. Nem változsz ki, majd valamikor. Hát jó, valamikor biztos. Amúgy rájöttem egy dologra. Nálad is tudunk videózni, mert te felhívsz engem laptopon. És akkor lesz úgy hangja mindenkinek. És akkor telefonon meg videózunk? Telefonon videózol, és akkor engem felhangosítasz maximumra, mint én most téged. Jó, azt elvesztettem. Jó, ezt eleget. Ember, ez az. De ez mi? Hol ugorjának a bugyám? Yeah. Ne! Ez az. Ne, ember! Ne tetszik! Ne! Nyugi, ez csak egy... Jó. Nem. Most mennyire vagy szomorú? Elegem van a játékból. Letörlöm. Mint én egyszer a videóban.
Aha. Istenem. Lábalendet. Ez Nem vagy az a... Rush Hour Legendary. Elimination pálya, örülsz magadnak? Aha. Ennek örülök. Hülye ez. Jó. Hülye, nem mozog, jó. Az jó, nem mozog, az jó. De hülye, mi az jó? Mi? Mi van? Istenem. Mi van? De most láttad volna, hogy nálam mi történt? Kifogásokat keresel, az történik? Kussolja, mert nem látod azt, amit én? Ja, mert elnéztem oldalra. Én úgy volt, hogy ugrottam, és így... Mindegy. Nem úgy volt, hogy amúgy váltunk skint. Na mindegy. Jó, engem ez a videó nem érdekel, ez egy... De azért végigjátszod, igaz? Persze végigjátszunk, de most már amúgy rosszul elegem van. Ez az! Végre nyerhetek! Kapcs. Gondolkodtam rajta, hogy a láthatatlanságot azt kimaxolom. Már megteheted? Igen, megtehetem. Na figyelj, nagyon megéri. Figyelj, nekem is maxos, látod? És Megéri. most jössz, és Figyelj, de tényleg maxod már. hülye láthatatlanul, hogy Fogad. de mi hülye a boxot nyomtam? Ez mi? És láthatatlanul, de meg hogy a... Nem mondom ki, hogy bosszolsz ki. Ez Ez SP. Ez Guys 01. Ezt úgy hívják, hogy Super Punch. Ez valami mód. Mi? Emberek, láthatatlanul, de hogy gyászba boxolsz le? Nem gondoltál bele abba, hogy én vagyok az LXG egyik alkotója? Arra úgy. Amúgy én azért nem vagyok LXG-s, mert viccesnek találtam ezt a nevet, és én gyakran változtatok nevet, nem úgy, mint Lulu. Jó, ez a kedvenc részpályám amúgy. Nem basztam. Ez... Amúgy én itt azért tudom az összes trükköt. Ezt nem. Én azt sem tudtam, én azt sem tudtam, hogy létezik ilyen pálya. Jó, azért ennyire nem, de... Jó, és meg is be is adtam. Gyerünk! Easy! Ó, az mi? Mondd, hogy ez. De kaptam egy boostot a semmiért, és rosszul jártam vele. Ugorjál meg! Mondjál már még. Jó, ezt a... De Jó. most hol vagy? Hát itt a Hogy hely... járt már ott? Engem visszadobott az elejére. Karma. Engem visszadobott az Ó, elejére. persze, látom! Léci, várjál meg. Én is megvártalak egyszer, majdnem. Léci! Jó, első bin. Odaadjuk az izé. De ha meg büszke vagyok munka, Hát igen, azért egyszer azért kell nyerni azért. Hoppá. Este 2 jó lesz. Mit mondtad? Este 2 jó lesz. Mi? Este 2 jó lesz. Aha. Inkább legyen 4. 4, jó. Várj, most mi játszottunk ezen? Lockstackből. Azt a tudod a nevét? Beteszem a labdát. Hát ne. Jó, oké. De figyelj, adok egy előnyt. Azzal, hogy beteszed a kapbe. De várj, elmondom. Élsz vele vagy nem? Most mondd el, hogy élsz vele vagy nem. Most sem tudom, mivel kell éljek. Az előnnyel élsz vele vagy nem? Jó. Előny. Előny. Jó, élek vele. Az... Csicska! Hogy csinálja ez az ember? Ó! De
van labdám, használnunk kell. Istenem, de vicces vagy. Na, a következő, tehát hogy figyelj, maxolt ki a láthatatlanságodat, és akkor lesz valamennyire egyenlő esélyünk. Na, akkor most mi játszottunk? Nem tudom. Lába London. Gyere már be! Maxolt ki most a láthatatlanságodat következő körbe. Megéri. Észre. De nem tudom. Nem úgy volt, hogy megteheted? Hát holnap megtettem. Most, hogy holnap megteheted. Vagy nem holnap. 2 nap múlva megtettem. De jó vagy. Én Amúgy én régen ezt a pályát nem tudtam kivinni, de az régen volt, nem most, régen. Én már itt vagyok, nem úgy, mint egyesek. Úgy az a baj, nincs rugásom, mert betettem a labduci helyére. Hát az jobb, mint rugás. Az a legjobb. Ne! Te itt vagy! Te mögöttem lennél? Bazeg! Ma bocsánat. Ne, légy kap be! Ez a játék tök jó! Hát ez... Van élet a földön! Szeretném, ha szándékodban van nyilatkozni, hogy mi történik? Elhiszem, a helyedben nekem sem És lenne. tudod, most ezután a videó után jönnek a kommentek, hogy én milyen szar vagyok. Ja, úgy miközben úgy, hogy ez csak egyszeri esetek egyike. Meg amúgy véletlenül sem beszéltük meg amúgy ezt előre. De te viccen kívül nem veszed. Lulu? Jó. Volt benne. Amúgy tényleg. Nem. Nem Csak veszed. mondtam valamit, hogy keresem a kifogásokat. Nem, meg fúj a szél. Ember. Kiviszi az ablakot. Én ezt a pályán már 2 éve nem játszottam. Én ezen 1 éve. Ember, ez mi? Idén még biztos nem játszottam ezzel. Ugye van ilyen pálya? Régen amúgy ez volt a kedvencünk. Ne, légy szívi, ne. Persze már. Ugrálsz? Úristen. Azt hittem ott, hogy azt nem jön le az a pillanat. Hülye bomba, az se jön el az a pillanat. És ez eljön? Nem jön el az a pillanat. Ember, mit csinálok? Nekem mondod? Nem! Drága invite. Mindkettő... Ne, rohadt bomba. Mindketten koncsolok. Hol vagy? Most játszik az akkumolja, semmi. Úgy tényleg ez jó. De! Mindegy. Jó. Jó, büszke vagyok rá, ja semmi. Nem mondtam sem, én nem olyan vagyok, aki rá fogja a macskára. Hát ja. Még soha nem volt ilyenre példa amúgy. Nem, tényleg. Nem is tudom, hogy tudom. Én nem érdekelne, gyere be a partiba, most váltok egy skint. Jó. Elnézést. Vagy én is váltok egy skint, vagy csak az én is. Azt a rohadt. Ja, hülye, nem erre várja, nekem van így jobb dolgaim is várja. Ez. Jó, ez így. Szólj, ha mehet az invite. Mehet. Mehet, meg a ment. Megvan már? Nem, nincs meg. Most egy blogdást. Blogdance. De vicces lesz a blogdance. Basz. Igen. Szégyelje magát a Úristen, mi ez a skin? Jó, menjél arra, majd meglátod, hogy mi fog történni. Mi az? Mi? Az volt.
Hát ez ilyen a Stumble Guys. Az mi a dárdok volt? Hát ez csak a játék lényege. És ez mi a dárdok? Hát ez ilyen. Szomorú vagy? De most ember hülye, Basz! azok a lávagolyók, vagy mi a dárdok, azok espésznek, kompóznak. Hát ez... Hülye. De mi ez a pálya, ember? Nem tudok sehol se elmenni. De hülye, nincs ott a láva, és a föld megölt. De nem, ember, nem tudok innen lejönni, mert meghalok. De hülye, nincs ott a láva, és nekem... És ez mi a dárda? Itt mi a dárdát kell csinálni? Gyere gyorsan! Hallod, Ez nagyon epikusan fog kinézni. Már megvan rá majd bemenetelem. Nézd be a célkapujába, ha ideig eljössz. kap be. Nézd! Úristen, itt állok a célban. Maradj ne! Látod? Látsz? Várjál már egy kicsit, légy szíves. Várok. Nagyon epik. Jó. Figyelj, mennyi pénzt ajánlasz, hogy beengedjelek? Ha- Veszek neked egy jó fel. Úristen, Nem legyen. karácsonyra úgy is megígértem, hogy vesznek. Sikerülni fog? Úristen. Srácok, látjátok azt, amit én? Gyere be! Kap be. Hányszor nyertél? 3-szor vagy 2-szer? Kap be. De 3-szor vagy 2-szer? A Lava Landet megnyerte? Ja nem, a Lava Landnél SPC lecsatolmasat. Nem a lávalennél esküvöztem egy rohadt nagyot, pont találtalak. Jó, a Bombardmentben kombóztak engem a golyók. Azt... A bombát. Jó. Nyugi. De szerintem is nyugodjunk le, ez a videó ugyanolyan, mint amikor a Petiben mit csináltunk. Semmit, már nem úgy értjük, hogy a Petivel játszottunk. Mármint nézzetek meg azt a videót. De te 1v1-ez, nem. De- 1v1-ez. Igen. Igen. Nem ott, hanem a Stumble Guys-ban. Egy. Na, srácok, itt a lényeg, hogy itt fogjuk magunkat. Szerinted itt nyerni fogsz? Én ott úgy rage-eltem volna, hogy széttörtem volna. Azért azon néztem volna egyébként. Én már a mai videóban estem. Ne! Ember! Úristen, pró vagyok. Nyugi srácok, majd vlogdashben visszahozza. Nyugi, ez csak egy játék. Videó! Mindenki tudja, hogy ez csak egy videó. Még én is. Nyugi Lulu, ez csak egy játék. Nem kell ideges lenni attól még, hogy csak espészgetni próbálsz. Majd egyszer össze fog jönni. Nem vagy én, tehát te nem vagy én, te is tudod, hogy én tudok láthatatlanságban espézni, úgyhogy... Tehát azért neked te is tudod, csak hát én tudok valamit, amit egyesek nem. Ez az! Jó, akkor... Ezen ma játszottál? Jaha. Na, itt. Ez a Laser Tracer 2.0. Fő, de vicces. Jó. Bugri. Te már espésztél valaha? Nem! Na ez olyan jó sikerült. De is hiszem. Azt mondja, te már espésztél valahol? Mert az ilyesmi, gyerekek. Nem megy a felvétel. Nem megy a felvétel. Zoli. Na, azért... Na. Ez Zoli. vicces azért.
Na, nyugi srácok, ez... Gyere, De én már meghívtalak már 5000-szer. Ja. Ez fogalmazunk úgy, hogy azt, hogy de... Nem, ez nem történt meg. Jó, azért be kell valami, ez jó volt. Mindegy. Ez csak, mondtam, már megszerezte a 3. pontját. Lézerdes Legend... Nyugi, ezt, most én kezdem meg magamat egy kicsikét szégyelleni. Nem, az nem jön el. Nem, ez sem jön el! Hova? Majdnem neki mentem a lézernek, én hülye. Azt szeretget. Milyen érdekes. Nyugi, profi vagyok, kontent. Hoppá! Azért! Ezt nem hiszem el. Ne! Hú, félek. Azt így kell. Aha, úgy kell, úgy csináltam, hogy látod? Lula, ezt ki kell emelni külön shorts videóba. Ne! Hoppá! Hát egy napé van. Figyelj, ezt, figyelj, előre tudom, figyelj, megjósolom. Csokjan ezt meg fogja animálni, mármint azt fogja meganimálni, hogy mi történt az előző körben. Mármint a Blockdash remas teredben. Te már espésztél, de bazd meg. Mi a bajod? Te már espésztél valaha? Csak mondom, persze. Jó, mindegyik itt kell. De az a világ legjobb időzítése. Amúgy ezen én is ezt csak azért szedtem, hogy kapjál egy pontot. Jó, a Blockdash. Ezzel! Azt nem mondod komolyan. Jó, és meg is nyertem. Hopp be. Ne, kap be te! Csicska! Ez a játék. Nyugi? Ez egy mit? A kurva! Az a rohadt torkolapács ember. Oda fel kellett függeszteni a falra, hogy fal, ugye, hogy levegőbe. Léci, megvársz, én is megvártalak már kétszer is. Lulu, meg érdemlem. Figyelj, meg tudjuk beszélni. Figyelj, na. Itt állok, mindketten, de... Szóval mi lett? Hallod? Te már espésztél valaha? Figyelj, szerintem... Figyelj, hát... Tudja rákom. Ez az utolsó is egy blokkos. Nem, még van egy néhány, de még már szerintem ilyen 2 pálya van már csak, de... Nem tudom, úgy mennyi van, de szerintem... Már csak 2 pálya van, 2 pálya van. Jó, van. Azért, na, remélem most jön a Jungle-ról, és utána a Blockdash. Léci Jungle-ról. Ez az! Jaj, még az is vissza. És utolsó körre maradt a Blockdash. Ez a világ legjobb. Tényleg? Aha. Ja, tényleg, az még nem volt. Hát, Istenem, ez a rohadt Jungle-ról, ettől kész vagyok. Fussa! Ne, ember! Ne basz meg! Köszi! Azon! Jaj, még mindketten tudjuk, hogy simán visszahozható ez még. Hülye, de mi adás csinálom? Mi adás? Nem állt el, ó. Karma! Nekem ebből a játékpályából akarom mondani, nagyon nekem.
Hát ez kész. Nyugi, ez csak egy játék. Igen, ez... Jó, figyelj. Én még mindig azon vagyok fönnakodva, hogy te már respésztél. Én még mindig itt tartok amúgy. Mi mindig? Még mindig itt tartok, de mert az számomra hihetetlen, hogy azt megmutat. De amúgy az vicces, nem? Ja, az vicces volt. Figyelj, azt ki kell tenni mindenkinek short videóba. Jó, ott még jó, hogy nem ugrottam. Ez vicces lett volna. Igen, az vicces lett volna. Haha, kancsol, kancsol. Isten. Szerencsét, hogy nem ugrottál, ugye tudod? Igaz meg. Nekem is van ám olyanom. Jó. Figyelj. Osztrot SP. Hagyjuk be. Azt mondom is, hogy jó, mindegy, hogy... Ha, Ne. easy. Baszd meg, de miért vagyok gyökér? Jó, figyeld be azok. Baszd! Figyelj, menjünk még egy legutolsó blogdest, már így lezárásképpen egy utolsó. Muszáj. Érted? Töltőn vagyok és nem töltött el. Figyelj, de nem baj, még egy meccset csak kibír. Lulu. De Figyelj, nem. Connectom van. de most kiléptél az SG-ből? Nem léptem ki. Jó, jó. Itt is már. Még egy meccset, és utána vége a videónak. Nyugi. Amúgy az a vicces, hogy mindkettőnknek, a Lulunak, meg nekünk tökéletes humorunk van. De így konkrétan hibátlan. Úgyhogy, hogyha nevettek, akkor az az esetek 99 egész. De az, én ezt nem hiszem, hogy az... Hoppá! Láttad, mit láttad azt a Gusztáv? Láttad? Láttad, mi volt az a Gusztáv mozdulat? Láttam, az szép volt. Hülye be ott megadok a polcot. Kaptam egy üzenetet. Hülye! Hoppá! Fogazz meg. Hoppá! Nem áll, azt hittem ugrasz. Csak azt hitted? Hát csak azt hittem, az még nem biztos. Hát igen. Nyugi! Az azt hittem, az a talán unokaöccse. Nem észreadok. Nem, azért nem. Ez minden, ami komoly. De így, figyelj, tripla, figyelj, légy szíves. Gyógyuljak már meg! Ne izzadjál már te! Léci, ott van! Na jó, bocsánat. De miért ütöttél le? Most! Figyelj, akarsz egy legutolsó döntőt? Jó, Akkor. de tényleg ez legyen De az jó. utolsó. Mert nekem is kell nyernem még egyet, és akkor amint nyerek még egyet, vége a videónak, de ne hagyjad már magadat, mert bizonyítanod kell, tudod. Az első néhány kört, azt be kell bizonyítanod. Ezért ne hagyjad magadat, de nekem is kell még nyernem, mert már régen nyertem. Jó, figyelj, 19%, az még bőven elég. Hát ja, bőven elég. Max hónapig leszünk itt. Hoppá! Azért, ez mi, az Hoppá, hoppá, hoppá! hoppá! Alad, de profi. Megegyük el. Gustavo, figyeld. De nem, ne! De kurva! Addig tart. Nem egyszerűen megugrálok. Nem egyszerűbb, nem hagyod magadat, azt beszéltük meg.
figyelj, azoknak a nézőknek mondom, akiknek érzékeny a hallásuk, azt a videót ne nézzék meg. Jókor szólok. Jókor szólsz, az aztán. Így majdnem a videó... Remélhetőleg utolsó körében, mert én ezt a játékot le fogom törölni hamarosan, én úgy gondolom. Figyeld. Mester! Figyelj, Gustavo. Gustavo. Mi az SG-ben, csak azt tudom mondani. Gustavo, az meg. Szép, túl profi vagyok. Gustavo. De! Nem. Ezt hagytad, látszódott, hogy hagytad, látszódott. Direkt megálltál, látszódott. Még egyet! Még. Te hülye vissza! Várjál! Elmondom nálam, Viktor. Ott voltam telibe a lézernél, és küzdködök az életemért, és egyszer csak így megáll a játék. Jó, figyelj, igazad van? Látom így Jó. magát az SG-t, és így azt mutatja, hogy vesztettem. És én rohadtul nem direkt csináltam ott. Jó, elmondom. Na, köszönjük szépen, hogy megnéztetek ezt a videót. Amíg kiköszönünk, addig ezt a meccset végignézhetitek. Ez a kiköszönő meccsünk. Előre szólok, aki süket, vagy aki rosszul hall, akinek érzékeny hallás ezt a videót, azért ne nézze már meg. Előre szólok. Pont annak érdemes megnézni, aki rosszul hall, de... Ja, pont, mi? Mit csináltam? Azt a rohadt élet, Lulog, új Gustavo. Nem! A kurva játék, Istenem! Én vagyok a legvalfaszabb! Én mindjárt sírok. Még egyet! Most kiespézlek, onnék, hogy nem óráz, most tryhardolok. Na várjál, hol kell bekapcsolni a monitort? Úgy fogok örülni, hogyha végre veszítek. Komolyan, ennek fog megörülni, ha veszítek. Jó, de azért nekem is voltak azért jó pillanataim. Persze. Na jó, jó. Ez a videó, ez beteg. Hát, betegem, mint a... Ezért nem, na, és már ez a videó tökéletesen tanúsítja, hogy nem lehet eldönteni, hogy szóval ez a videó tökéletesen megmutatja, hogy én meg Lulu, tehát hogy sokan nem tudják eldönteni, hogy én vagy Lulu játszunk-e jobban, és akkor itt ez a videó, meg ugyanúgy játszunk. Amúgy igen. Ja, Ne. Jó. Minden jó. figyelj, Semmi se jó. ez itt, Nem jó. figyeld. Ne, szomorú leszek. Jó, ez az. Kancsal is vagyok, utálom ezt, jó. Elkérem majd a matek tanárunk szemüvegét. Úgyis ajánlgatja, úgyhogy azt a rosszat csinálom. Azt a rosszat, ez gyönyörű volt. Hogy le? Életem legnagyobb. Büszkesége! Tudsz ilyet, figyelj, nézd. Nem, inkább nem ugrok át, mert hogyha elrontom. Miért nem, nincs. Hoppá! Hoppá, az elfogtak, hogy... Hoppá! Klács! Te tudsz klácsolni? Igen, tudom. De mi az, miért nyomtam? Mi van? Miért nyomtam? Biztos, hogy ezen nem akadjuk fel. Esik egy játék. Tele. Szóval tele van bugokkal, köszönjük. De! Addig tart a videó, amíg még egyszer nem nyerek. Én most már nekem tényleg már nem kell. Addig, na csumi. Jó. Na, köszönj el a nézőktől, megérdemlik. Sziasztok, csá csumi cső. Sziasztok!